2 hónappal ezelőtt rájöttünk, hogy a dél-afrikai válogatott 5 meccséből 4-et, amit a 2010-es VB előtt játszottak, elcsaltak. 5-ből 4. És egyetlen ember sincs börtönben. Egyetlen embert sem tartóztattak le, vagy vontak felelősségre. Az előző rész tartalmából. Öngyilkos lett Kutasi Róbert, a Reac foci csapatának klubigazgatója. A tisztességről szól az egész, az semmi sem az, aminek látszik. Igen. Miért vagy most fekete ruhában? Mert készülök a Kutasi Róbert temetésére. Gyászolom. Vajda György, a Nemzeti Sport oknyomozó újságírója. 8 éve kutatja a fogadási csalásokat. 8 évvel ezelőtt csörgött a régi szerkesztőségben a telefon, és akkor beszéltem ezzel az úrral. Először fogadási csalásügyben tartotta magát jól értesültnek. És abban maradtam ezzel a karesszal, hogy beülök az autóba és kimegyek hozzá Szerbiába. Vajda Györgynek ez az ismeretlen férfi egy kockás füzetet mutatott, amiben 26 bajnoki, egy magyar kupa, 2 nemzetközi kupa és egy válogatott mérkőzés szerepelt. Nevekkel, összegekkel és játékosokkal. Hova megyünk most? A Vajdaságba, ahol 8 évvel ezelőtt jártam. Ő az. Jó napot! Vajda György vagyok. Emlékszel rám? Hogy? Szervusz. De mehetünk? De jöttünk. Futballidra jöttek. Megvan-e még a kockás füzetet? Odaadtam a horvátot. Ne beszélj! Odaadtam a horvátot. És a horvátok használták egyébként? Nem tudom. De ez egy ilyen saját könyvelés volt? Ez olyan volt. Amiben mik voltak benne? Hát nevek, telefonok, összegek. Játékosok nevei? Így van, pontos. Ugyanazt mondja, mint 8 évvel ezelőtt. Szóval nem szép, nem tesz hozzá. Ugyanazokat a sztorokat? Ugyanazokat mondta el nektek is, mint nekem. Vajda György legendás spirálfüzete, az ugyanúgy megfordult az MLS elnök asztalán, mint a rendőrség különböző szintjein, csak éppen nem foglalkozott vele senki. Akkor megkerestek játékosok, vagy érdeklődtek, hogy pontosan mi, meg hogyan, meg mi lehet edzők, szakemberek érdeklődtek, hogy meséljek már. Többel beszéltem is Csank Jánossal, Gele Imrével, Pintér Attilával. Edzők, igen, játékosok olyan furcsán néztek rám. Én nem láttam ezt a filmet, mert éppen külföldön voltam, de ezt a Karcsit is azért akkor önök talán jobban tudják, hogy ti jobban tudjátok, hogy hát azért inkább egy alkeszról van szó, aki nem biztos, hogy az ő véleménye hiteles számomra, sokkal inkább hiteles azoknak az embereknek, akik nap mint nap együtt vannak ezekkel a játékosokkal. Azok a játékosok, akiket ő akkor említett, azok beigazolódtak. Ugye Vajda Györgynek előre mondott meg mérkőzéseket, és most 8 év táblatából is mondott konkrétan azonosítható dolgokat. Nem szabad fölülni minden információnak bizonyítékok hiányában. Néhány nappal a film bemutatása után felhívtuk Kareszt. A felesége vette fel a telefont. Ezzel kapcsolatban még valakik voltak, így hát elég titokzatosak voltak, megvennék ezt a fizetőt, mit tudom én, hallottátok éve, mondom én nekem semmi közöm hozzá, én nem tárgyalok senkivel. Van egy kockás füzet ebben a történetben, amiben ez az úr, ez a Karesz nevezetű úr jegyzetelte, hogy milyen meccsek voltak, milyen játékosok, ki mennyi pénzt fogadott el. Hogyha ez meg lenne, akkor erre kíváncsi lenne. Nagyon kíváncsi lennék, hogyne? Mielőtt nekem adják oda, és nagyon szívesen megnézem, adják oda a hatóságoknak, hogy ők vizsgálják, akkor nekem nem kell nekik odaadni. Van egy bizonyos kockás füzet, amiről mindenki beszél, hogy nem tudom, erről hallott, nem hallott, vagy ez az ügyészségnek felkeltette a figyelmét.
Nyilván sok mindenről hallottunk, sok legenda is övezi ezt az ügyet, amely legendák egyébként részben tudatosan is generálódtak. Természetesen egy sor olyan információ, amely napvilágot lát, azt igyekszik az ügyészség is leellenőrizni. Felhívtunk válogatott játékosokat. Az egyikük hosszan próbált lebeszélni minket erről a témáról, és nem sok jóval bíztatott. Nagyon nagy butaságnak tartom az egészet, hogy tévés újságírók főleg, hogy a fiatalok ilyen hülyeségekkel foglalkoztat. Ez volt megváltoztatni, hogy ráholt a két műsorolta. Hát ez egy vicc számomra, ez egy hatalmas nagy vicc. Felhívtunk még nagyon sok játékost, edzőt, klubvezetőt. Erről nem nagyon akarok én nyilatkozni. És külön megkérlek, felejtsetek el, jó? Ez egy akkora egy butaság, nem szeretném a nevet páró használatot, ez egy komolytalan dolog. Én nem szeretnék ebben labdarúgásra nem foglalkozni. Nem hiszem, hogy érdemes lenne most szerepelnem. Nem hiszem, hogy nekem ebben nem is kívánok ezzel kapcsolatban nyilatkozni. És mit csináljunk? Senki sem akar nekünk nyilatkozni. Keressük meg azt a srácot, a Gábort, aki lejött velünk Szerbiába. Remélem, hogy a könyv nagy hullámokat kavar majd. A lapok természetesen foglalkoznak a témával, kapargatják a felszínt, de igazából a dolgok mélyére azt gondolom, hogy nem tudnak leásni. És én ezt próbálom megkísérelni. Mennyire érintette a magyar foci? Tehát, hogy 20, 30, 50, 100, 500 emberről beszélünk? A magyar futball rendkívül súlyosan érintett a fordási csalásokban és a bundákban. Pontos számot természetesen nagyon nehéz meghatározni, de az egyik forráson például azt mondta, hogy a ligakupa mérkőzéseknek a 90%-a, de talán fordulóként olyan is volt, hogy a 100%-a, az például manipulálva volt. Ugyanez az arány vélhetően kisebb mondjuk a magyar kupa mérkőzéseken és az NB1-es bajnokikon, de ez azért jól mutatja, hogy veleig romlott. Közegről beszélünk. Ugye a Karesz azt mondta, hogy az ő füzetében 60 ember szerepelt. Sokkal többről van szó. Sokkal többről. Válogatott meccs, válogatott játékosokról hallottál-e? Hallottam. Teljesen más forrásból én is hallottam azt a mérkőzést, amit nektek a filmetek első részében bizonyos Karesz ugye említett. Teljesen más forrásból hozzám is eljutott ez az információ, hogy az a mérkőzés manipulálva volt. Megkérdeztük az MLS egyik illetékesét, hogy ők mit szólnak a kockás füzethez és az abban említett válogatott meccshez. Vizsgálja az MLS, hogy válogatott meccsek kerülhettek-e képbe? Ja, a ügyészség vizsgálja. Ha vizsgálja. Aha. Az ügyészség nem vizsgálva, nekünk nincs semmi teendő. Te is ott voltál velünk együtt a Karesszel készült interjún. Utána nagyon sok játékossal beszéltél. Hogy mit tudsz mondani, hogy ez az ember egy alkoholista hajléktalan, vagy amiket mondott, azok megerősítést nyertek? Van olyan játékos, akivel én beszéltem az elmúlt hetekben, hónapokban, aki ismerte Kareszt. És azt mondta, hogy amit ez az ember mond, az mindig az. Bizonyíték, bizonyíték, bizonyíték. Ha van bizonyíték, akkor valaki tette. Ha nincs bizonyíték, akkor nem tette. 2 héttel később újra felhívtuk Kareszt. Kíváncsiak voltunk, hogy kik érdeklődtek a füzet után. Megvan? Mondja, hogy nálam is voltak itt valami magyarok. Fél 5-ösnél volt a Citroen Cimor, valami rendszám. Azt mondja, hogy ügyőznek dolgozik, és akkor a játékosok bízták meg ezt az ügyvédet, hogy vásárolják meg a füzetet. Hogy a játékosok bíztak meg egy ügyvédet, hogy vegye meg a... Hogy látod a beszélgetések alapján? Ezek a fogadási csalások, ezek megálltak Bohum után, megálltak akkor, amikor a magyar nyomozók felléptek, 2012 márciusában megálltak ezek Kutasi halálával, vagy folytatódnak? Egyértelműen nem. Egyértelműen nem. Sokkal kisebb az arány, sokkal óvatosabbak, de a fogadási csalás az, ha nem is virágzik, de mindenképpen él jelenleg is.
Az egyik emberrel, akivel beszéltem a munkám során, elmesélte, hogy épp a múlt héten kereste meg egy korábbi NB1-es labdarúgó azzal, hogy mit gondol, melyik mérkőzést lehetne manipulálni. Ez most volt 2012 tavaszán. Én egyértelműen azon az állásponton vagyok, hogy mindent ki kell deríteni. Tehát bárhol vezetnek a szálak bármelyik magyar csapathoz, mindenkinek, aki részt vett fogadási csalásban, vagy részt vett bundában, tehát a mérkőzések eredményének a befolyásolásában, ott mindent ki kell deríteni, és mindenkit el kell ítélni. Adtak el meccseket? Ön is megjátszotta ezeket a meccseket? 500 olyan labdarúgó van, mint én, 500. Más kibundázik? Ha ez igaz, akkor holnap után meg kell szüntetni, vagy legalábbis egy jó időre be kell zárni a magyar NB1-et, és akkor a stadionrekonstrukciós program meg kell, hogy álljon, akkor meg kell, hogy álljanak a TAO pénzek, tehát az egy új szcenáriót húzna ebbe a történetbe, nem? Kicsit soknak tartom a számot, de legyen, mondjuk tételezzük fel, hogy 500, akkor valóban az azt jelenti, hogy a teljes NB1-es mezőny, vagy részben nyilván az NB2-es mezőny is érintett ebben. Attól nem kell megszűnni a bajnokságnak, hiszen egyrészt vannak fiatal tehetséges játékosok ma is, akik nem jutnak szóhoz a NB1-es klubokban vagy NB2-es klubokban, mert éppen egyébként szerintem náluk nem sokkal erősebb külföldi szerepel az ő posztjukon. Tehát ők lehetőséget kapnának, másrészt majd igazolnak ezek a klubok nyilván olyan játékosokat, akik tiszták. Tehát én azt gondolom, hogy egyáltalán nem lehet az akadálya ennek az, hogy minden kiderüljön. Nem lesz másképp rend. Amíg azt gondolja bárki is, hogy megúszhatja, addig csinálni fogja. Több szervezet van, aki dolgozik Magyarországon. Amennyire én ki tudtam dolgozni, régióként dolgoznak. Fel vannak osztva, mint olyan Észak-Magyarország, fel van osztva Budapest, Dél-Magyarország, Nyugat- és Kelet-Magyarország, fel van osztva a szervezői csoportok között. 3-4, esetleg 5 ember az, aki bőven elég ahhoz, hogy megcsináljon egy mérkőzés, úgymond. Nem minden játékos van benne, azért azt nem mondanám, hiszen én olyan sztorit is hallottam, különben majd ezt is részletesebben kifejtem, amikor 3 játékos manipulált egy mérkőzést, de olyannyira feltűnően, hogy a szünetben, az öltözőben tettlegességig fajult az ártatlan, úgymond a tisztán futballozó játékos és a manipulált játékos között a feszültség. Nem voltak nevek, vagy nem keringtek nevek a tulajdonosok. Tehát ez leginkább meglopja a nézőket, meglopja a csapattársakat, de meglopja pénzügyileg nagyon jelentősen a tulajdonosokat. Keringtek, de nem ezek. Nem ők, nem mások. Nem ők. Teljesen más nevek. Aha. Teljesen más nevek keringtek. És akkor és attól mindenki hovakodott, hogy azért az ne kerüljön a csapata köré. Mindenki számára megdöbbentő volt, hogy a Siófokon a Tusari Ricsinek az esete. Tehát aki most is tagadja, akárhányszor találkozom vele, mindig azt mondja, hogy ő nem volt benne. Mondtuk neki, hogy ezt nem nálunk kell elintézni. Ott kell elintézni, ahol vádolnak. De hát nyilvánvaló így foglalkoztatni nem lehet, hát hogyan? Föl van függesztve, egyrészt meg nem tisztázta magát. Ugye a Szántai Levente tisztázta magát, mert aki bevádolta, ő visszavonta. Na most ugye, aki bevádolta a Tusorit, neki vissza kéne vonni. De mondjuk, hogyha mindenki visszavonna mindent, akkor kiderülne, hogy az egész csak egy műbalhé volt, nem? Tudom. Ja. Mit gondolsz Acél Zoltánról? Ugye ő van most beállítva, mint a legnagyobb hal ebben a történetben. Nagy média csinadratával tartóztatták le. Én tiszteletben tartom a nyomozóknak a munkáját. És ha egyszer ebben az ügyben ítélet születik, akkor én azt is tiszteletben fogom tartani. De az biztos, hogy nem Acél Zoltán ebben az ügyben a kulcsfigura. Igazak vált, vagy nem igazak, majd nyilván a bíróság eldönti, ebben nem kívánok állást foglalni. De hogy az Zoli az állandó jelleggel, az magas hőfokon éget minden meccsen. És az gyakorlatilag azon egyértelmű az látszott, hogy győzni akar a csapattal. Hát most meg úgy van beállítva, mint egy... Igen. Készítettünk egy műsort a foci ügyekről, bunda ügyekről, és azt szeretnénk folytatni, és abba szeretnénk őt megszólaltatni. Igen, láttam azt a filmet. Én
ebben nem kívánnék szerepelni, nem adok interjút. És nem is nagyon értem, hogy miért a játékosokat ezzel, hogy mentnék inkább a finanszírozását az egész. És erről a finanszírozásról beszélne nekünk? Akár Nem kívánok semmit. Kamerán kívül, csak hogy el tudjunk indulni. Nem, viszontlátásra. A magyar válogatott 2005. decemberében Antigua és Barbuda ellen Miamiben egy egyetemi pályán játszott mérkőzést. Az MLS-ben így akkor annak idén szóba került? Hogy miért ment ki a válogatott? Igazából szóba került, de alapvetően az akkori elnökség sem, meg a későbbi elnökség sem. Legfeljebb kérdezett, de szakmai szempontból nem avatkozott bele. Hát, ugye ez olyan dolog, hogy megbíznak egy szövetségi kapitányt, az ugye teljes körrel fel van ruházva. Tehát az, hogy ő most milyen mérkőzéseket szervez le a csapat számára, hát lehet mondani azt, hogy helytelen, de igazából nem, ebben nem nagyon avatkoztunk bele. De jó, mondjuk ez pénzbe került, tehát hogy ezt gondolom nem ingyen mentek ki, vagy ingyen mentek ki, hogy van egy játékos szerződés, azt mondja, hogy nagyon őszinte legyek, nem, akkor, mint elnökségi tagnak se volt rálátásunk a Bozok Imre idején ezekre a dolgokra, hogy valamit mondtak, most nyilván ezzel kapcsolatban nem szeretnék semmit mondani, mert nem emlékszem annyira vissza, valamit mondtak, hogy fontos, kész. Arra is kíváncsiak voltunk, hogy a komoly anyagi gondokkal küzdő Vasas és az FTC miért utazott 2012. januárjában egy amerikai túrára. Én nem szeretnék ebben mennem. Én jelen pillanatban csak egy nagyon rövid átmenet időre vagyok a focinál, pár héten belül már nem én leszek. Tehát én foci kérdésben igazán nem nagyon szeretnék megnyilvánulni. Megkerestük Csehi Andrást, az Újpest korábbi ügyvezetőjét, hogy magyarázza el, hogyan néz ki egy klub költségvetése, hogyan alakulnak a bevételek és a kiadások. Volt egyszer egy 50-100 millió nagyságrendű szponzoráció, és akkor utána volt a tévéközvetítési jogdíjakhoz kapcsolódó szponzoráció. És ezen kívül volt más bevétele mondjuk egy futballcsapatnak? Ugye voltak a nézők, de mondjuk az Újpestnél 4000 nézővel számolunk. Igen. Akkor az 1000 forintos jegyárnál az 4 millió forint adott 4 millió forint egy mérkőzésen, 15 mérkőzésen az 60 millió forint. Igen, körülbelül nagyságrendileg ez volt, a 60-70 millió forinttal számoltunk éves szinten a jegyárbevételből. Tehát akkor itt most van ugye 100 millió forint, ami a közvetítésekből van mondjuk 60-80 millió forint szponzoráció, az 180 millió, és van 60 millió jegyárbevétel, az olyan 240 millió forint. Igen. Mennyibe kerül egy sportklubnak az eltartása? Meg lehet csinálni 250 millió forintból is, de abból nem lehet igazán ütőképes csapatot csinálni. Ilyen számítgatásaink voltak egyébként, hogy ahhoz, hogy mondjuk Magyarországon szinte biztosan, biztos persze nincsen a sportban, de nagy valószínűséggel bajnokcsapatot lehessen csinálni, az körülbelül 1 milliárdos költségvetés kell. Az végeredményben elmondható, hogy ha nem lennének olyan emberek, akik 100-200 vagy akár 300-500 milliót tesznek bele egy futballklubba, akkor Magyarországon nem lenne profi futball. Pillanatnyi állás szerint igen. Ez mekkora áldozatot követel egy üzletembertől? Tehát, hogy fölépíteni egy akadémiát, gyerekeknek szállás. Áldozatot templomban mutatnak be bizonyos vallásokban. Ez nem áldozat, ez egy elgondolás. Hát azt mondom, hogy 2 milliárd forinton biztos benne van. 2 milliárd forint? Igen. Én azt remélem, hogy ebben az évben az én álmom, ami üzleti modell kialakítása, ami 2009-re terveztem, 2012-re megvalósul. Szóval olyan mint a kommunista időben az 5 éves terv. 10 év kell hozzá, hogy megvalósul. Most hogy néz ki az üzleti modell, hogy most még bele kell tenni pénzt, vagy most már ez elkezdett működni? Még bele kell tenni pénzt, de minden évben kevesebbet. De ma Magyarországon, ha valaki kimondottan pénzt akar csinálni, akkor van ennél jobb befektetés. Tehát akkor ne a fociba kezdjen. Hát azt mondom, hogy nem, tehát ha csak pénzcsinálás a cél, és nem a magyar futball fellendítés, nem a gyerekek nevelése, akkor inkább másba fektesse be a pénzt. Aha. Igen, azt sok emberrel beszéltünk, sokak elmondták, hogy ez a 10-15-20 tulajdonos, aki a magyar élvonalbeli klubokat életben tartja, az
az nehezen vesz ebből ki pénzt, tehát azon muszáj ebből pénzt beletennie. Nehezen vesz ki belőle pénzt, azt gondolom, hogy egyáltalán nem vesz ki belőle pénzt. Aki ki tud venni, az egy David Copperfield. Nem lehet fenntartani egy olyan üzletágat, amelyik folyamatosan hitelből akar eredményt elérni. A hitelt adhatja a tulajdonos is, vagy adhatja egy bank is, az egyaránt ebben az esetben meg nem térülő, vissza nem fizetendő beruházás. Ezek a tulajdonosok évről évre több 100 millió forintot tesznek be a magyar fociba. Hogy ez meddig tartható fent? Ezek a klubok majdnem mindegyike a 90-95%-a veszteséges. A profit, amit megtermelnek, vagy maguknak biztosítani tudnak ezek a szponzorok, azok sokkal inkább, hogy együtt tudnak azokban a VIP páholyokban különböző üzleteket, jobb üzleteket kötni egymással. Ezek szerint akkor csak azt tartja őket össze, hogy a VIP páholyban meg lehet beszélni dolgokat? Hát ez az üzleti életben így zajlik, tehát ez Nyugat-Európában el lehet menni, Belgiumtól Hollandiáig, vagy Franciaországtól Spanyolországig, vagy éppen Angliába, ez így működik. A tulajdonosok részére azok a marketing előnyök, a díszpáholyban való üzletkötés, vagy az ismertté vált személy ma már nem éri meg azt a különbséget, amelyet még 10-20 évvel ezelőtt néhány 10 vagy néhány 50 millió forintban mértünk, ma meg már néhány 100 vagy akár milliárd forintban is mérhető. Amikor a válság kezdett bejönni, akkor én már gyakorlatilag a város illetékesének őszintén elmondtam, hogy ugye még az árbevételeink nagyon nem csökkennek, de az eredményességi tényezők azért rendkívüli rosszak már, és nem szeretném tovább finanszírozni a klubot, ezért találjunk rá valamilyen megoldást. Én azt mondtam, hogy nekem ez a lényege, hogy ez a csapatklub tovább működjön, valaki működtesse, ezért én hajlandó vagyok az 50%-ról 1 forintért is lemondani. Egy nemzetközi pénzintézet a hazai profi foci helyett néhány éve az amatőröket választotta. Amikor 2008-ban kitaláltuk, hogy milyen sportágakat támogassunk, volt egy felmérésünk, és fontos szempont volt, hogy nagy tömegeket mozgasson meg ez a sportág. Az, hogy az amatőr fotballt választottuk, befolyásolta az, hogy a professzionális fociban igenis vannak bunda ügyek, tisztázatlan kérdések, ezért is inkább az amatőr fotball felé fordultunk. Körülbelül összesen mennyi pénz lehet a magyar futballban, mennyi pénz mozoghat a NB1, NB2, tehát a profi futballban, ezt meg lehet így satszolni? Meg lehet, hát szerintem olyan 12-15 milliárd forintot is elérheti ez a pénz. És emellett pedig mondjuk a sportfogadás világában, akár csak magyar szinten, mondjuk a Tipmix, Tipmax, Totóban 30-40 milliárd forog, ami ugye erre épül, tehát a futball kultúrájából, azt, hogy az emberek szeretik a focit, azt, hogy lehet fogadni magyar bajnokikra, stb. Tehát sokkal nagyobb a bevétele mondjuk a szerencsejátékiparnak ebből, mint magának a sportnak. És ez hol fog vezetni? De ez miért probléma? Ligakupa mérkőzéseknek a 90%-a, de talán fordulóként olyan is volt, hogy a 100%-a, az például manipulálva volt. Én azt érzem, hogy ez oda fog vezetni, hogy előbb-utóbb a szerencsejátékipar, meg a sportfogadás maga alá fogja gyűrni az egész futball, az egész profi futball. A szerencsejáték mindig is létezett. Amióta van hivatásos sport, a fogadás, ez mindig is létezett. Több-kevesebb hullámokkal, szerelmi hullámokkal eléltek egymás mellett. Hát de azért most megváltozott a világ. Megváltozott a világ. Ez alapvetően az online fogadásoknak köszönhető. Azokat a meccseket fogadják meg ezek a szervezők Szingapurban, vagy a világ bármely táján, akik ebben benne vannak, de elsősorban mondjuk Ázsiában, amelyek kint vannak élőben egy internetes fogadási oldalon. Tehát amik élőben mennek, amikre úgy tudsz fogadni, hogy most megfogadod, hogy most még következő 10 percben esik egy gól. De egy klub tulajdonos 100 milliókat tesz bele egy ilyen egyesületbe,
nemzetközi kupa szereplés, jó eredmények reményében, és lehet, hogy valakik a háttérben meg másképp mozgatják, másképp akarják a szálakat. Félelmetes. Félelmetes. Természetesen mindenki, aki a futball bizniszben van, retteg ettől. Hogyha ez így volt 2008-ban, 2009-ben, 2010-ben, ami az ügyészség vizsgálódik, a rendszer az ugyanígy marad, akkor az belekódolja azt, hogy ez így fog folytatódni. Hát én azt mondom, hogy így fog, folytatódhat. Ez a veszély megvan mindig. De hát ez megvan a külföldi csapatoknál is, csak mások a nagyságrendek. Egy korábban az NB1-ben futballozó szlovén játékos, aki később fogadási csalásokkal kereste a kenyerét. Ez a játékos 1 millió euró értékben tett meg nem egyedül, hanem a társaival, az ő bűnszervezetével közösen BL mérkőzést. 1 millió eurót tettek föl. Egy BL meccsre? Egy BL meccsre, igen. Ami gondolom be is jött. Igen. A Barcelona és a Real Madrid csapatainak adóssága meghaladja az 1 milliárd eurót, de hasonló cipőben jár az Arsenal és a Manchester United is. Javier Faus, a Barcelona gazdasági alelnöke 2012. áprilisában azt nyilatkozta. Bár az utóbbi időben tudtuk csökkenteni az adósságunkat, de még mindig komoly bajban vagyunk. Ez az adósság még mindig olyan magas, hogy ez diktálja a jövőnket. Már nem tudunk több kölcsönt felvenni a bankoktól, ezért új bevételi forrásokat kell keresnünk. A világ klubjainak 70-80%-a folyó veszteségű. 70-80%. El nem lehetett képzelni, hogy egy futballista 1 milliárd forintnak megfelelő összeget kapjon fizetésként. Olyan nagy a versenyhelyzet a globális piacon, olyan 90 000 eladott szék tegnap Madridban, és a tévé előtt ültek, azt hiszem, hogy közel 200 országban nézték meg. Ha országonként beszorozzuk 10 millióval, akkor nem mondtunk sokat, tehát egy rettenetes számról beszélünk, nézőszámról, még mindig kevés. Tehát akkor az elmondható ez alapján, a modell alapján, hogy a Siófok és a Real Madrid ugyanazzal a problémával küzd. Tehát ahogy a Siófok nem tudja megfizetni a Pomper Tibort, ugye a Real Madrid sem tud annyit valójában kitermelni nézőszámban, merchandisingban, közvetítésekben, hogy meg tudja fizetni a Cristiano Ronaldót. Hát, elég távoli a hasonlat, nem tagadom, van hasonlóság. Igen. Az a szindikátus, amellyel kapcsolatban Magyarországon is folyik ez a nyomozás, a most már lassan 3 évvel ezelőtt a németországi eredmények nyomán indult el széles körbe, és nem csak Magyarország irányába, hiszen a bohémi nyomozás dél-európai, magyar, észak-európai szálakat is feltárt, és ez mint egy dominóelvként elindított egy olyan nyomozássorozatot a különböző európai országokban, és Európán kívül is teszem hozzá, amelynek eredménye a mai állapot. Akkor elmondanád, hogy mi van ezeken a papírokon? Az első oldalon a szervezet felépítését vázolta fel. Van egy központ, amit nem nevezett meg, hogy milyen központ, ez most lehet Ázsia, vagy Szerbia, vagy a Balkán, és elmondta, és leírta, jól láthatóan, lerajzolta azokat az országokat, amely országokban fogadási csalásokat szerveztek bajnoki labdarúgó mérkőzésekre. Döbbenetes, Németország, Anglia, Norvégia, Szlovákia, Románia, Horvátország, tehát szinte Svédország, olyan országok is szerepel, akik nem is gondolná az ember, hogy ott merészennek eredményeket manipulálni Angliába, nem hinné az ember. Fölvázolta nekem azt, hogy működik a gazdasági hátterét ennek az egésznek. Leírta nekem azt a Karesz, hogy 300 000 eurós befektetéssel hogy lehet kivenni egy fogadási étlap alapján 1, 2, 3, 4, 5, 6 mérkőzés lekötésé, ilyen 6-os kötésben a 6 mérkőzést manipulálva, hogy lehet 300 000 eurós befektetéssel 1 millió eurót kivenni. Hogy lehet? Úgyhogy a megbeszélt eredmény. Volt olyan mérkőzés, például a Videodon Újpest, ahol
5-ös szorzó volt akkor, és 4 és 6 között kellett a gólnak esni, és hát ez a mérkőzés például 5-0-ra nyert a Videóton az Újpest ellen. Akkor volt egy meccs, ahol a 2-1-es hazai győzelmet fogadtak meg, ott a 2-1-es vendéggyőzelmet, és ha ezek bejöttek, akkor 1 millió eurót. És a jól látható, hogy volt benne magyar, szlovén, angol, norvég, örmén, grúz, 6-os kötésben ilyen mérkőzések szerepeltek. Szóval túlmutat a magyar határokon az egész. Úgy tűnik, valami nagy baj van a futballiparban. Felhívtuk Declan Hillt, aki néhány évvel ezelőtt nagy visszhangot keltő könyvet írt a nemzetközi fogadási csalásokról és az azt irányító maffiáról. A könyvem a fogadási ipar globalizációjáról szól. Az emberek világszerte hatalmas pénzekben fogadnak futballmeccsek eredményeire. Emberek százezrei Hongkongban, Kínában, Indonéziában, Szingapurban, Vietnámban, Tájföldön, Malajziában. Meccsek, amiknek 5 éve még nem volt igazi tétje. Most ezeken hatalmas összegek forognak. Itt például azt láttam, hogy itt ha 1000 eurót fizetsz ezen az oldalon, akkor úgy adják a meccseket, hogy 30-szoros oddszal adják. Tehát, hogyha 1000 euróért veszünk valamit, meg ráteszünk mondjuk 1000 eurót, tehát 300 000 forintot, akkor lehet nyerni 30-szoros oddsznál 9 millió forintot. Tehát egy ilyen jó tippen lehet 8,5 milliót keresni. És itt ez azt írja, hogy nagyon jól fizetett alvilági forrásokból táplálkoznak. Legutóbb a futballfinanszírozásról beszélgettünk. Van most egy másik téma, amit most boncolgatunk, ez a szerencsejáték ipar, az online fogadások világa, hogy ebben mennyi pénz lehet globálisan, vagy ez hogyan alakult ez ki egyáltalán, ez a fajta fogadási rendszer? Gyakorlatilag a fogadás, a sportfogadás az azóta létezik, amióta sport létezik. Általában ezek lokalizált piacok voltak egészen addig, amíg a technikai fejlődés nem tette azt lehetővé, hogy valóban innen Magyarországról is bármilyen ország eseményére fogadhassunk, és viszont, tehát a magyar bajnokságra is lehessen fogadni bárhonnan a világból. Lehet tudni, hogy mekkora összeg forog ezen a globális piacon? Tehát hozzávetőlegesen. Nagyon nehéz erre nyilván egy összeget mondani, de abban biztosak lehetünk, hogy itt euró 100 milliókról vagy akár milliárdokról van szó. Tehát euró 100 milliárdok? Így van. Ezek az online szerencsejáték cégek, ezek az elmúlt 10 évben nőttek ki. Ezek az elmúlt 10 évben sokkal nagyobb bevételre tettek szert, mint a korábban az offline fogadóirodák. Ez egy hihetetlen pénzügyi robbanás történt itt. Ezek a cégek általában mind a 2000-es évek elején, esetleg a 90-es évek legvégén indultak el, és jellemzően valamilyen európai ország a központjuk, de általában a licenszeket Máltán vagy Gibraltáron váltják ki, mert az ott a legkedvezőbb. Ez Máltán van bejegyezve például ez a cég. És ez alatt a bő évtized alatt, amióta ezek az irodák megjelentek, az egész fogadási iparból nagyon komoly szereltet hasítottak ki. Nekem az is furcsa, hogy mi megkerestünk néhány ilyen céget, és senki sem akar ezzel kapcsolatban nyilatkozni, holott ugye azért az viszonylag egyértelmű, vagy viszonylag az ember sokat találkozik ezeknek a cégeknek a nevével mindenféle reklámokon. Ők olyan szintet értek el, hogy ezeknek a csapatoknak abszolút nem csak úgy méltó partnereik, de valóban anyagiakban akár fölüljük is tudnak nőni. Van egy játék, ami nem tudja kitermelni az önmaga fenntartására szükséges pénzt, és van egy erre épülő bizniszrendszer, ami sokkal több hatalmas pénzeket termel. Tehát ez hogy fér meg egymás mellett? Ez a bizniszrendszer felhasználja az emberek sportszeretetét. És azt kell mondanom, hogy ahol erkölcs van, ott erkölcstelenség is van. Ha sokan
sokan arra fogadnak, hogy ez a mérkőzés ilyen eredményű lesz, és nagy pénzt fizetnek annak, aki eltalálja a másik oldalt, így megpróbálják befolyásolni ezt az eltalálást. Did you talk with some UEFA or FIFA? A könyv megjelenés utána beszélt az UEFA vagy a FIFA illetékeseivel? Yes, I did, and there was a significant cultural difference. Igen, beszéltem, és jelentős különbség volt a két szervezet hozzáállásában. Megkerestük Michel Platinit, és elmondtuk neki, hogy ez egy ellentmondásos könyv, de nem szenzációhajhász. Az Oxfordi Egyetemen végzett kutatásaimon alapszik. És felajánlottuk a segítségünket neki, amennyiben igényt tart rá. If there's anything I can do to help, please let me know. Within 3 weeks, Platini and UEFA had established an integrity. 3 héten belül az UEFA felállított egy vizsgálóbizottságot, és egy személyes találkozóra hívtak, és kikérték a véleményemet a vizsgálóbizottság összetételével, munkájával kapcsolatban. Az UEFA FIFA 2014-től azt mondja, hogy nem nyereséges klubok nemzetközi versenyhelyzetben nem indulhatnak. Ez most nagyon meg fogja rostálni a mezőnyt soha nem látott mértékekben, mert a fekete pénzek, szürke pénzek, szaudi pénzek, Abramovicsi pénzek, és így tovább részben el fognak tűnni. FIFA, on the other hand, is totally different. A FIFA hozzáállása teljesen más volt. Az etikai bizottság nemrég elbocsátott vezetője nem kívánatos személynek nyilvánított a FIFA-nál. Persona non grata at FIFA. Somebody that FIFA officially would not talk to. I'm the guy who's risked his life. Engem hibáztatnak, aki az életét kockáztatva beépült ezekbe a csoportokba, azért, hogy segítsen a fogadási csalások megállításában. Mintha én okoznám a problémát. So, FIFA treats me as if I were the guy causing the problem. Declan Hill-lel a 2006-os világbajnokság előtt ázsiai fogadási csalók előre közölték az Olaszország-Gána, a Brazília-Gána, az Olaszország-Ukrajna és az Anglia-Ekvádor meccsek eredményeit. Kíváncsiak voltunk, hogy hallott-e valami tuti tippet az EB-re. I believe the risk of fixing in the European champions is much lower. Úgy gondolom, hogy annak az esélye, hogy az EB-n fogadási csalás történjen, elég alacsony. Nem akarom azt mondani, hogy nem lesz korrupció, mert ezt nem tudhatom, de ilyen szempontból ez egy sokkal kevésbé kockázatos rendezvény. Először is kevesebb csapat van. A VB-n 32 csapat van, melyekből csupán 6-7 esélyes a VB cím megszerzésére. Másodszor a VB-n vannak csapatok, melyeknek a játékosai nem kapnak fizetést. A játékosok a világ egyik legnagyobb sporteseményén szerepelnek, amiket szponzorok támogatnak. Rengetegen nézik őket, miközben ők nem kapnak fizetést. Élőben is lehet fogadni. Élő fogadások. Hogy a mérkőzés közben, tehát hogy nézed a meccset, nézed a Real Bayern meccset, és akkor amikor úgy érzed, hogy Hát de akkor az utolsó 90 percben fogadok, hogy ők nyertek, és akkor... Hát nem történik valami furcsa dolog, mint a 90. percben. Jön a szervező, odaadja előre a pénzt a játékosnak, illetve játékosoknak, akik ezt a mérkőzést manipulálni készülnek. És ezek a játékosok, akiket beszerveztek, akiket megvettek úgymond, ezek egészen a kezdő sípszóig lefújhatják az akciót. De ha elindul a mérkőzés, és nem visszakoznak, akkor onnantól kezdve nincs megállás. Ha törik, ha szakad, ha föl kell venni a labdát, és be kell szaladniuk a saját kapujukba azért, hogy hozzák, szállítsák a kívánt eredményt, akkor azt is meg kell tenni. Ha nem csinálsz meg egy mérkőzést, akkor megtalálják ezeket a játékosokat. So what do you think? So what is the connection? How does it go? Mit gondol a fogadórák és a futballcsapatok kapcsolatáról? And the football teams. Look, I think sponsorship is not bad. I don't think it's bad. Nem gondolom, hogy a csapatok szponzorálása rossz lenne. Viszont az nevetséges, hogy a fogadóirodák úgy tesznek, mintha nem lennének hatással a futballra.
A szponzoráció mellett támogatniuk kellene a fogadási csalások elleni küzdelmet is. Ilyen egyszerű. They should be asked to contribute money to help pay to protect sport. It's that simple, it's that easy. A Real Madrid partnere volt, hogy egy időben volt a Real Madrid és az AC Milan mezén is, ami azért nagyon ritka dolog, hogy két ilyen európai topcsapat mezén ugyanaz a cég jelenjen meg, tehát akkor gondolhatjuk, hogy milyen anyagi lehetőség van mögött. És hogyha tudnak ezek a cégek diktálni, akkor mondjuk a Real Madrid játszik a Milánnal. Ez nagyon durva feltételezés. Did you make any research in Vizsgálta a mérkőzések közbeni online élő fogadásokat? Hiszen az a fogadásoknak egy elég érdekes oldala. It's a very interesting type of gambling. It is, but be careful about this because Igen, de ezzel óvatosan kell bánni, hiszen a mérkőzések előtti fogadásokban sokkal több pénz van, mint a mérkőzések közbeni fogadásokban. comes from the pre-bets. You can make a little bit of money inside betting. 2010-ben az egyik legnagyobb fogadási cég negyedéves eredménye megközelítette az 1 milliárd eurót. Ebből 247 millió a mérkőzések előtti fogadásokból származott, 670 millió pedig a mérkőzések közbeni élő fogadásokból. Ezért lehet talán az is, hogyha ez ilyen jelentős piac, hogy ezek a fogadóirodák, hogyha megnéz az ember egy BL mérkőzést, akkor a mérkőzés előtt a szünetben hirdetnek, tehát hogy fölhívják a figyelmet arra, hogy erre az eseményre lehet fogadni. Így van, eleve ugye a sportrajongók, akik ezeket a mérkőzéseket nézik, azok ugye természetes célcsoportjai a fogadóirodáknak, tehát a élő fogadás nélkül is természetes lenne, hogy itt jelennek meg a fogadóirodák, de nyilván az, hogy mai világban, amikor ugye a televízióban nézi az ember a mérkőzést, és mellette ugyanúgy otthon a számítógépén tud fogadni, tehát a kettőt össze lehet kombinálni, teljesen természetes, hogy mérkőzés közben is erre felhívják a figyelmet az irodák, hogy amikor éppen történik egy esemény, akár most meg lehet azt tenni, hogy ennek tükrében hogyan fog változni a találkozó végeredménye. Ugye itt van egy irracionális világ, ez a futball meg a sport világa, emellett felnőtt egy racionális pénzközpontú fogadásokra épülő világ, ami nyilván nyereséget akar magának termelni, és a kettőnek valamilyen kapcsolata kell, hogy legyen egymással, és ezt valószínűleg a matematika leírhatja. Minden bizonnyal, tehát egész biztos vagyok abban, hogy a fogadóirodákban nem csak kockás papírral, hanem komoly számítógépes háttérrel fölvértezve dolgoznak, de mondjuk valami egyszerű bevezetőt valóban papírra is le lehet írni. Ugye a lényege a fogadóiroda szempontjából a játéknak az, hogy az egyes eseményeken is minimalizálja a saját kockázatát, azaz próbálja meg előrejelezni nem csak a kimenetelt, sőt lehetőleg nem is elsősorban azt, hanem hogy a fogadók hogyan preferálják az egyes lehetőségeket. Hogyha erre egy példát mutathatok, akár ebbe a füzetbe. Képzeljünk el egy foci meccset, aminek most egyszerűség kedvéért csak két kimenetele van, ugye vagy nyer az egyes csapat, vagy nyer a második csapat. És tegyük fel, hogy ez szerepel a fogadóiroda kínálatában, és X1 oddsot szeretne kínálni a iroda az elsőre, X2-t a másodikra. Hogyan csinálja ezt? Ugye, hogyha ő úgy gondolja, hogy az egyes kimenetel kevésbé népszerű lesz, tehát mondjuk erre $1000 tét fog érkezni, a második pedig vélhetően népszerűbb lesz, és erre $2000 tét fog érkezni, akkor a két lehetséges kimenetel esetén az ő kifizetései, ugye az első esetben 1000x1, a második esetben 2000x2 lesz. Akkor tud ő nyugodtan aludni, hogyha ez a kettő lehetőleg egyenlő, vagy legalábbis nem különbözik egymástól túlságosan. Tehát, akkor, hogy 1000 meg 2000 az ugye 3000, tehát 3000 lesz a bevétele. Adja a fix bevétele. Ehhez képest ő nem szeretne túl sokat kiadni, nyilván természetesen valamennyit kell, hogy maradjon egy nyeresége, mondjuk lehet az X1 egy 2,6-es szorzó, és az X2 pedig lehet mondjuk egy 1,3-es szorzó, akkor akármelyik kimenetel is jön ki, mindenképpen ő $2600 fog kifizetni, és így marad $400 tiszta haszna. Igen, tehát hogyha mondjuk azt mondjuk, hogy a Real játszik a Bayern Münchennel, akkor
az, hogy melyik jut tovább, arra mondjuk 60% az esélye a Real Madridnak. Mondhatjuk, hogy a meccs előtt ezt így gondolhatta a fogadóiroda szakértője, mert ugye ő otthon játszik, mert általában most jó formában van. Tehát elkezdődik a mérkőzés, elkezd vezetni a Real Madrid, vezet 2-0-ra. És továbbjutásra áll. És továbbjutásra áll. Az oddszok ilyenkor hogyan változnak? Hát egyértelműen ugye a Real Madrid továbbjutásának az oddsa az itt csökken, mert ugye a valószínűség nőtt, és láttuk, hogy egy nagy valószínűséghez egy kicsi odds tartozik, hiszen ugye különben biztos nyereséghez jutna az erre a kimenetelre fogadó játékos. Igen ám, és akkor a fogadóban megjelenik az a reakció, vagy az a reflex, hogy a biztosra kezd el fogadni. Általában azt szokták mondani, hogy az irodák számára az a jó, ha valamilyen meglepetés történik, ugyanis az emberek többsége a tutira szeret fogadni. Tehát az emberek többsége az a valószínűbb kimenetelre fogad, tehát inkább az esélyesre fogad, emiatt, hogyha az esélyes nyer, akkor az irodák gyakran veszítenek, mert a legtöbb fogadás az esélyesre érkezett. Az irodák számára ezért általában az a jó, hogyha váratlan esemény történik, mert akkor azok, akik az esélyesre fogadtak, tehát a tutira próbáltak fogadni, azok elveszítik a pénzüket, és jóval kevesebben vannak azok, akik a meglepetésre fogadtak, így jóval kevesebbet kell az irodának nyereménybe kifizetnie, így az adott eseményen komoly bevételt tudnak realizálni. Tehát valóban az irodának általában a meglepetése jó. És ez a profit, ez akkor realizálódik, hogyha meglepetés születik. Tehát hogyha a Real Bayernen 2-0 után a Bayern München jut tovább, az egy fogadóiroda számára viszonylag nagy bevételt jelent. Gondolom, de hát erről őket kell megkérdezni, mert lehet ez fordítva is, lehet, hogy egy adott váratlan eredményre fogad valaki, akár csak mint egy próbaképpen. Igen, de az online világban azért ezek a bizonytalansági tényezők egy hatalmas tömeg esetén azért kiegyenlítődnek. Tehát, hogy akkor azok a reflexek érvényesülnek, hogy a biztos nyerőre sokan tesznek, a kevésbé nyerőre kevesen. Hogyha ez a dolog megfordul, akkor az a fogadó irodáknak az egy hatalmas profit lehetőség. Így van. Tehát valószínű így van, ahogy ön mondja, akkor ezzel együtt kell élniük, hogy most ugye a Bajnokok Ligáján 2 esetben is bejött ez a váratlan fordulat, ugye mind a 2 szervezetett a hazai csapat, és mégse jutott tovább ugye a döntőbe. Nagyon szomorúnak tartom, ez a sportban egy rendkívüli kártékony dolog. Az emberek hite, bizalma teljes mértékben a pályán elért eredmények kapcsán megkérdőjeleződik. Elfordulnak a sportból, mert azt mondják, hogy nem is gólra játsszák, meg nem is eredményre játsszák, hanem pénzre, meg tipmixre játsszák. Ha megnézzük a futballt Bulgáriában és Romániában, láthatjuk, hogy elvesztették a szerepüket. A nézőszám csökken, a támogatások csökkennek, a közvetítési jogok csökkennek. A román és a bolgár szurkolók már nem hiszik el, amit a futballpályákon látnak. A labdarúgás és Magyarország összetartozik. Nincs olyan foci drukker az egész világon, aki ne hallott volna már az 50-es évek magyar válogatottjáról. Szóval, ha elveszítjük Magyarországot, az olyan lenne, mintha a művészvilág elveszítené Rembrandtot. Ez nem történhet meg. The country that produces Rembrandt and Vermeer and these guys, it just is not right. What do you think about Mit gondol a labdarúgás jövőjéről? the football? This is very important. The future of sport is hanging on a knife edge. Amit most mondok, az nagyon fontos. A sport a jövő szempontjából a kés élén táncol. Amennyiben létrehozunk egy független, nemzetközi antikorrupciós intézményt, ha meglesznek az eszközök, például, hogy a játékosok forró dróton jelentsék a csalásokat, akkor legyőzzük a problémákat. Ha viszont nem teszünk semmit, csak beszélünk, akkor elveszítjük a sportot. 10 év múlva csak a Real Madrid lesz a Premier League, 1-2 olasz csapat, és minden más garantáltan el fog tűnni.
Én láttam, a fogadási csalások hogyan rombolták le az ázsiai sportot. Tehát könyörgök azoknak az embereknek, akik nézik ezt a műsort, írjanak a Magyar Labdarúgó Szövetségnek. Írják le egy e-mailben, hogy azt akarom, hogy tegyenek valamit. Írjanak a szponzoroknak, hogy tenniük kell valamit. Ezt a nézőknek kell elkezdeniük. A filmkészítői senkiről sem állítják, mert nem állíthatják, hogy részt venne fogadási csalásokban. Mi azokat az összefüggéseket kerestük, amelyek egyre jobban beárnyékolják a profi labdarúgást. Amennyiben bármilyen atrocitás érné stábunkat, vagy bármelyik interjú alanyunkat, a saját biztonságunk érdekében ügyvéd életébe helyezett konkrét bizonyítékaink nyilvánosságra kerülnek.